Mézes József vagyok, 1966 óta immár 59 esztendeje kísér életemet a csapágy végig. A folyamatosan növekvő csapágyforgalmunk és elkötelezettségünk okán kiválasztásos alapon lettünk a SKF szerződött partnerei. A karrierem alatt a cég a következőképpen változott. A digitalizációval jelentős mértékben felgyorsultak a kereskedelmi üzleti tevékenységek. Én úgy ítélem, hogy itt van a nyakunkon a mesterséges intelligencia, én magam a természetes intelligenciát preferálnám. Van SKF tetoválásom, az SKF iránt érzett tiszteletem és hálám örökjeléül. A következő dolgok kulcsfontosságúak a cég sikerét illetően: a szenvedély, a márkahűség, az üzleti etika, viszont eladónként fontos számomra a hozzáadott értékek, a termék műszaki színvonala, és hogy szimbiózisba élünk az SKF Zrt-vel és a vevőinkkel.